a vírus helyzet első két hullámában érezhetően csökkentek az üzemanyagárak, most az utóbbi hetekben, a vírus harmadik hullámában ennek pont az ellenkezője történik, és drasztikusan megemelkedtek az üzemanyag árak. Ez minek köszönhető, vagy mi eredményezte most ezt a folyamatot? A magyarázat viszonylag összetett, de azért megkezdeném a legelejéről. Nem szabad elfelejteni, hogy a tavalyi év első két hónapjában, tehát a vírus első hulláma előtt körülbelül ugyanezen az árszinten voltak az üzemanyagárak, mint jelen pillanatban, és sokszor hallom, hogy 50%-ot emelkedett az üzemanyagár egy év alatt. Ez annak köszönhető, hogy 300 forint alá ment a benzinára tavalyi év első fél évének végén, azaz május-júniusban, hiszen a vírus, a járványügyi helyzet és az első hullám eredményeképpen ugye akkor gyakorlatilag a kőolajpiac összeomlott. Májusban volt olyan nap, hogy komolytalannak hangzik, de igaz volt, hogy ingyen adták a kőolajat az Amerikai Egyesült Államokban az átadási ponton, hiszen a papírügyleteket csak úgy tudták bezárni, hogyha fizikai teljesítéseket kapcsoltak mögé, és olyan méretű volt a túlkínálat a papírokban, hogy gyakorlatilag a fizikai piacon is ingyen lehetett kőolajhoz jutni. Ez persze csak egy speciális időszak volt, de ennek ellenére azt el lehet mondani, hogy az európai üzemanyagárak szempontjából mérvadó Brent típusú kőolaj jegyzésára abban az időszakban 20 dollárra alá esett, ami tulajdonképpen egy történelmi mélypont volt nézve egy 10 éves időtávra. Abban az időszakban volt 300 forint alatt a benzinára Magyarországon, tehát ahhoz képest mindenképpen jelentős az emelkedés, de azért azt láthatjuk, hogy ez a 400 forint fölötti ár, ahol most járunk, én őszintén remélem, hogy tovább már nem fog erősödni, vagy jelentős mértékben nem fog erősödni, hiszen maga a kőolaj jegyzésára is abból a nagy rallyből, amiben belekezdett az elmúlt év második felében, és meg sem állt februárban a 70 dollár per barreles szintig, az most jelentősen megtorpant, sőt, inkább azt mondhatjuk, az utóbbi egy hétben visszafordult, és most 63-64 dollár körül jegyzik a kőolajat, és azt gondolom, hogy ez a valós piaci árszint, tehát a jelenlegi üzemanyagárak stabilizálódni látszódnak a kőolajárak miatt. Azt sem szabad elfelejteni, hogy a üzemanyagár másik fontos ármeghatározó paramétere az a dollár árfolyama, hiszen a kőolajat dollárban jegyzik, és valamilyen szinten az euróforint árfolyam is, hiszen az európai üzemanyagárak pedig euróban vannak meghatározva. Mind a két devizával szemben a forint elég erősen gyengült az elmúlt időszakban, ez pedig óvatatlanul szintén az üzemanyagárak emelkedéséhez vezetett. Az előzőek ellenére én azt gondolom, hogy a következő időszakban azért egy stabilabb piacot fogunk találni, ezt a 70 dolláros szintet át nem fogja ütni egy darabig a kőolaj világpiaci ára, különösképpen azért, mert az év elejé optimizmus, ami a vakcinák bevezetését és a járványügyi helyzet kontrollálását jelentette, sajnos a múlt és az utolsó napokban azt látjuk, hogy a harmadik hullám nem csak Magyarországon, nem csak Európában, de a világ legtöbb országában sajnos elkezdődött, és az a fajta optimizmus, ami a világpiac szempontjából kialakult az első két hónapban, az már a múlté, és tolódik a vírus végének prognózisa, azaz a gazdasági fellendülés időszakának kezdete. Tehát én azt gondolom, hogy nem várható a közeljövőben most már jelentősebb üzemanyagár emelkedés, hiszen a dollár árfolyama, az euró árfolyama gyakorlatilag maximumon van, történelmi maximumon, a kőolajára stabilizálódott. És mindenképpen van egy örömteli hírem, ugye ez köztudott, vagy kevésbé köztudott, hogy az üzemanyagárak egyik jelentős eleme a jövedéki adó. A jövedéki adó pár éve olyan szinten módosult, hogy egy sávos jövedéki adózási rendszer vezetett be az állam, aminek a lényege, hogyha egy negyedévig a Brent típusú kőolaj jegyzésára alacsonyabb, mint 50 dollár, akkor emelkedik a
jövedéki adót adtam. Ez volt igaz az elmúlt év második fél évére, illetve az első negyedévre. Viszont április 1-től, és ez most már biztos megerősítette a NAV is, csökkenni fog, és az eredeti szintre visszaáll a jövedéki adótartam, ami azt jelenti, hogy a liter 5 forint, a benzin literenként 5 forinttal, a gázolaj 10 forinttal lesz alacsonyabb adótartammal terhelve. Tehát ezeknek az adócsökkentéseknek, csökkenéseknek jelentkeznie kell majd az üzemanyag árakban. Van-e arra bármi kimutatás, tapasztalat, hogy mondjuk egy-egy ilyen huzamosabb ideig tartó áremelkedéskor kevesebb üzemanyag fogy a magyar kutakon, kevesebbet autóznak-e az emberek, vagy gyakorlatilag az az elvig az, hogy az autót használni kell, és ugyanúgy tankolnak, tehát ugyanaz a mennyiség elfogy ilyenkor is? Általában azt szoktuk mondani, hogy az üzemanyagfogyasztás árérzékeny. Az elmúlt évben azonban ez nem volt igaz. A járványügyi helyzet és a bevezetett korlátozások nagyon komoly mértékben visszavetették az üzemanyag iránti keresletet. Április-május időszakában volt olyan hét, hogy az megelőző év azonos időszakához képest közel 30%-kal fogyott a kutakon kevesebb benzin, kevesebb gázolaj. Ennek egy része az itthoni korlátozások, a mozgás korlátozásának volt az eredménye, a gazdasági tevékenység, gazdasági teljesítmény visszaesésének, és nagyon fontos eleme volt elsősorban a gázolajpiacon a tranzit forgalom kiesése, hiszen az országon keresztül is jóval kevesebb kamion, teherszállító ment keresztül, és ennek a hiányát is megérezték. Tehát annak ellenére, hogy az üzemanyagárak jelentősen csökkentek az elmúlt év közepére, nagyon komoly mértékben visszaesett a fogyasztás, és ahogy említettem, közel 30%-os csúcsot ért el csökkenésben, de még az év végén is, évperév alapon több mint 10%-os fogyasztás csökkenést tapasztaltunk. Ez jelen pillanatban is még érzékelhető. A március lesz az első igazán érdekes hónap, amikor még kvázi nem békebeli hónappal, azaz nem a tavalyi év január-februárjával, hanem már egy vírus által befolyásolt hónap fogyasztását fogjuk tudni összemérni. De szerintem még továbbra is azt fogjuk tapasztalni, hogy nem sikerül elérni a 2019-es évet, tehát a 2020-as év jelentős kieséséből még azért valamennyi megmaradt.